mese, klasszikus zene és hozzá klasszikus előadók. Az elsőbbések következnek. Tanítónénik Blum Ildikó és Kazakú Márta. Ha nagy leszek, híres ember leszek, titkos telefonszámot tartok, és autogramot küldök a gyerekeknek, akik bajuszt rajzoltak a képemre az újságban. Ha megunom a hírességet, rendes telefonszámot kérek, és bajuszt neveztek, akkor majd nem ismer meg senki, csak a gyerekek, akik bajuszt rajzoltak a képemre az újságban. Táncba kezd, lerúg a cipőt szokni, de hiába mostam én ma meg, mert most is csetlik, botlik. Hajjaj, ez buta dallam, táncra mégis jó, ki énekelni nem akar, az rúgja meg a ló. Még azt sem mondtak pardon. Ajjaj, ez buta dallam, táncra mégis jó, ki énekelni nem akar, az nem közénk való. Csak azt volna még tudni jó, hogy mindez mire való.
hey ho, a törpe